Elleri mahkum etmekle hiçbir şey kazanamazlar. Allah ve millet... Anya, apa, most mennem kell. Kezdődik a gyakorlás. Jól van, a világért se hagyd ki. Minden rendben, kicsi? Nagyon is, anya. Mindig van valaki, aki segíteni tud, ha szükséges. Meteo Heroes! Eljött az idő, hogy kipróbáljátok az új szuperkütyűt, a zseniális Meteo falat. Ehhez Pluviával támadást szimulálunk Termóra és Nubesra. Zuhanyoztatok már, mert már is eláztatlak titeket. Ne aggódjatok! Ez az új pajzs mindentől megvéd titeket. Az erőtökre fókuszálva a tiszta levegőből létrejön egy vastag, áthatolhatatlan réteg, ami megvéd minden nemű támadástól. Mehet? Vízgömbök! Meteofal! Igen! De király ez a pajzs! Tökéletes a küldetésekhez! Nálatok odabent esik? Nem, épp csak locsolják a virágokat. Szóval, Giuliacci, mit gondolsz? Azt gondolom, hogy nagy eséllyel esni fog, Margarita. Haha, viccelek. Bámulatos ez a pajzs. Tökéletes a bolygónkat még mindig veszélyeztető szennyezés ellen. És most Ventum támad, Fullman védekezik. Ti is próbáljátok ki. Lássuk, hogy a meteofal véd a levegő ellen. Megaszél! Figyelj, Fullman! Csináld a tanult mozdulatokat és aktiváld! Meteopas! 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 Biztos, hogy minden rendben van? Persze! Minden a legnagyobb rendben. Csak Fullman az, ő mindig rendetlenkedik. Jól van, kicsim, majd később beszélünk. Köszi, anya, apa! Köszi, Emilia! Hihetetlen! Ettől totál égnek állt a hajam. Várjunk, hiszen ez még mindig ilyen. Jaj, ne! Már is vége mindennek. Én is ki akartam próbálni. Millet bizimle beraberdir. Yaşasın vatan! Yaşasın vatan! Yaşasın vatan! Yaşasın vatan!